Sziasztok! Ismerős ez a szerszám? Igen, ez a híres hírhedt imbuszkulcs. Nagy bútorgyártó és forgalmazó cégek lapra szerelt bútorok mellé csomagolják, hogy miután megvásároltad és hazavitted, otthon egyedül, saját magad ezzel az egyetlen pici szerszámmal állítsd össze a bútorod. Nos, ha még mindig nem dobtad el a mobilod, és nem futottál ki sikítva a szobából, esetleg úgy érzed, hogy a lapra szerelt bútorok összeszerelése már jól megy, akkor van egy jó hírem. Igazából nagyon-nagyon közel állsz ahhoz, hogy saját, egyedi tervezésű és kivitelezésű bútorod legyen. Na jó, de mi értelme a saját tervezésnek? Hát nem elég nekem az összeszerelés szörnyűsége. Egy lakás vagy csak egy szoba berendezésének sok peremfeltétele van, amiket mind-mind figyelembe kell venni. A feltételeket kategóriákba szedve 3 fő csoportot különítettem el. Az első csoportot én helyi adottságoknak hívom. Ide tartozik az alapterület, az oldalfalak és azok aránya, a belmagasság, az ajtók, ablakok mérete, pontos helye, a kéménycsatlakozás, a fűtőtestek elhelyezkedése, vagy konyha-fürdő esetén a csaptelep és lefolyó kiállások. Ezekben mind az a közös, hogy általában kiindulásként elfogadod, nem akarsz rajtuk változtatni, mert vagy nem lehetséges, vagy nagyon költséges, időigényes, sok macerával, kosszal járna. Igen, tudom, az építőipar ma már olyan, hogy bármit lehet, de az előbb felsoroltak megváltoztatásába, átalakításába mégis nagyon ritkán, és akkor is csak indokolt esetben szoktak neki kezdeni. A második csoport az élethelyzet. Hányan használjátok? Milyen korúak? Van-e kisgyerek, idős ember, vagy éppen kutya, macska, aranyhal, egyéb kis állat, amikre külön tekintettel kell lenni? Otthon dolgozol, vagy speciális hobbid van? Aki szeret könyvet olvasni és sok könyve van, annak könyvespolcok kellenek, az otthoni munkához szükség lehet egy dolgozósarokra, íróasztallal, fiókos szekrényekkel, míg aki a filmeket szereti, annak a tévé, házimozi rendszer elhelyezése, beépítése lehet az elsődleges. A lényeg, hogy ugyanazon helyi adottságok mellett az élethelyzetből adódó különbségek miatt mindenki másképpen képzeli el a berendezést, más bútorokra van szüksége. Ami neked hálószoba, az lehet, hogy másnak dolgozó, vagy éppen gyerekszoba, esetleg gardrób. Ahány ember, annyiféle elképzelés. Ráadásul ne feledjük, hogy az élethelyzet nem egy statikus dolog. Idővel változik, és a változásokhoz nem csak az életvitelünkkel, hanem sokszor a lakásunk berendezésével is alkalmazkodnunk kell. A harmadik csoportba a lehetőségeket sorolom. Elmész egy bútorboltba, megnézed a kínálatot, kiválasztod az éppen kapható darabok közül a neked tetszőt, és azt megveszed. Milyen formát, milyen színben? Hát, amit éppen lehet kapni. Persze, az is egy lehetőség, hogy keresel egy lakberendezőt, elmondod neki az elképzelésed, az igényeid, és ő megtervez mindent, kialakítja a színeket, formákat, az elrendezést. Ilyenkor a szaktudást, a tervezést, mások befektetett munkáját a bútorok árán felül kell kifizetned. Hát, és ha már itt tartunk, természetesen az anyagiak is a lehetőségek közé tartoznak. Sőt, sokszor az egyik legfontosabb szempont, vagy éppen korlátozó tényező. Az, hogy mennyi pénzünk van, nagyon befolyásolja a lehetőségeinket, mind anyagkiválasztásban, mind minőségben, mind a bútorok méretében egyaránt. Az előbbiekben felsoroltam rengeteg mindent, amit figyelembe kell venni, ami korlátoz minket, befolyásolja, mit tehetünk, vagy éppen mit kell tennünk. Úgy gondolom, hogy a saját bútorkészítés például a bolti vásárláshoz képest nem ró ránk annyival több feladatot, mint amennyivel eközben a lehetőségeink bővebbek lesznek, és a pénztárcánkat sem terheljük meg annyira, mintha a munkát kiadnánk valaki másnak. A többlet feladatokat simán ellensúlyozzák a lehetőségek. A saját tervezéssel és kivitelezéssel a helyi adottságainkhoz legjobban illeszkedő megoldást tudjuk elkészíteni.
nincs bosszantóbb, mint amikor pár centi hiány nem passzol a boltban vásárolt bútor, vagy éppen marad egy 15-20 centis lyuk, amit már nem tudunk kihasználni rendesen. Ha ügyesen, előrelátóan tervezünk, akkor az utólagos változtatások, átalakítások is zökkenőmentesebbek lehetnek. Végül, de nem utolsó sorban, a bútorépítés is lehet egy hobbi, aminek a végeredménye valódi használati tárgyakban köszön vissza. A következő videósorozatban egy konkrét bútor megépítését szeretném bemutatni, az ötlettől a tervezésen át, az anyagválasztáson, előkészítésen keresztül egészen az összeszerelésig, beépítésig bezárólag. Mindezt elég aprólékosan, lépésről lépésre végrehajtva, úgy, hogy aki nem szakmabeli, az is értse, hogy éppen mi történik. A tervem az, hogy ne legyenek varázslatos ugrások, amikor egyszer csak pikpak már készen is vagyunk, az ember meg csak néz, hogy hát és ezt most hogyan? Az alapvető kiindulási pontunk, hogy nem vagyunk asztalosok, nincsen sok éves tapasztalatunk, szaktudásunk, nem rendelkezünk, és nem is feltétlen szeretnénk rendelkezni profi gépekkel. Nem is cél, hogy profivá váljunk, elég, ha meglévő bútorainkon tudunk igazítani, apróbb javításokat végezni, vagy ha bátrabbak, bevállalósabbak vagyunk, akkor a magunk egyszerű barkács módján egy-két kisebb bútort saját magunk is el tudunk készíteni. Éppen ezért nem fogok különleges, speciális, nagyértékű gépeket, szerszámokat felhasználni. Sőt, nagyon fontos, hogy bárki számára egyszerűen olcsón hozzáférhető eszközökkel, technikákkal dolgozzam, és ezzel kedvet csináljak másoknak is, hogy kipróbálják magukat. Ha kíváncsi vagy arra, hogy milyen lesz egy gyerekszodába egy új szekrény, elkészül-e egyáltalán, és ha igen, akkor mi mindenen kellett közben végigmenni, akkor tarts velem, és ígérem, a végére minden kiderül. Hogy mennyire bonyolult, hogy vajon te is képes lennél-e valóban saját bútort készíteni, vagy egyszerűen csak tetszik az ötlet és látni szeretnéd, hova jutunk? Nyomj egy lájkot a jobb alsó sarokban, ebből fogom tudni, hogy érdekel a téma és kíváncsi vagy a folytatásra.